Hát nem tudom, hogy másnál mi a helyzet, de nálunk esik az eső, és eléggé ronda idő van, bár ez is kell. És mit csinál ilyenkor a hobbikertész? Hát én például olyan rendhagyó videókat, ahol személyesen is szerepelek, tehát reményeim szerint azért mindenki már a jövő tavaszt kezdi tervezgetni a fejében. Én is ezt teszem, bevallom őszintén. Pontosabban én még most ősszel elég nagy bombázást fogok vágni a kertben, teljes átalakítás következik. De ne szaladjunk előre. A mai videóban szeretnék hagymásokról beszélni, ezek ültetéséről és olyan információkról, amikkel talán segíthetek embereknek. Persze én se tudok mindent, vannak nálam sokkal nagyobb szakértői a témának. Például az egyik adminunk a Facebook csoportban, ugye a Kisvakon kertészkedők Facebook csoportban, ott van az Árpi, aki például ide tavasszal engem elámított, rengeteg csodaszép tulipáról tett fel fotókat, és ez tényleg beleégett az emlékezetembe. Biztos van, aki sokkal többet tud erről, mint én, de néhány aprósággal talán én is szolgálhatok. És akkor azzal kezdeném ezt az egész beszélgetést, ide hoztam egy aprócska, hát én is kísérlet, magyarázathoz néhány dolgot, erre majd később rá fogunk térni, de most annyit elvégzek, hogy az egyik pohárba, teljesen mindegy, hogy még beleöntöm ezt a kezemben tartott perlitet, ugyanis ez most nagy divat és tele van vele az internet, hogy ez ugyan mire jó. Ugye az egyik pohárban most van perlit, meg virágföld, másikban meg csak virágföld, és ide hoztam 2 darab poharat, amivel ugyanannyi víz van, az egyikbe is beleöntök egy pohárral, meg a másikba is beleöntök egy pohárral. Az ugye azt szimulálja, mint amikor olyan özönvízszerű esőzés van, mint most a hátam mögött, és ami nagyon jellemző, minden tavasszal meg szokott történni. És akkor megnézzük majd ezt a 2 poharat, egy kicsit odébb a videó vége fele, amikor a mondókámat már elmeséltem, hogy mi ezekben a poharakban a helyzet. Most térjünk rá a mai témára, a hagymásokra. Kérem tisztelettel, itt a földön szétpakolva most szortírozzuk el a kisvakonwebshop.hu oldalon értékesített hagymákat. Ugye egyelőre még itt halomba le vannak pakolva, most ezeket szortírozni kell, portra kell őket pakolni, feliradozni, stb. A lényeg az, hogy miért mutatom ezt meg. Azért, mert itt van például előttem, hát körülbelül 50 féle fajta különböző hagymás növény, és nagyon sokan elkövetik azt a, hát nem feltétlenül hibát, de mindenképpen nem átgondolt dolgot, hogy impulzívan vásárolnak, azaz, hogy felmennek egy weboldalra, bemennek egy boltba, tetszik nekik ez meg az, és akkor azonnal pitty-puty összevásárolnak mindenfélét. Igen ám, de ez nem mindig azt fogja eredményezni, hogy az ő kertje lesz a legszebb a környéken, vagy legalábbis nem mindenkinek fog nagyon tetszeni. Bizonyos dolgokat szerintem érdemes tudni, ahhoz, hogy ezek a vásárlások aztán a lehető legjobb eredménnyel járjanak, és megpróbálom erről az én tapasztalatomat elmesélni. Még egyszer mondom, van, aki ezt jobban tudja, mint én csak azt mondom el, hogy én mit tapasztaltam. Na, fogjunk hozzá! Nos, talán kezdjük a beszélgetést azzal, hogy nagyon sokféle hagymás létezik, rengeteg, de talán a magyarság szívéhez a legközelebb a tulipánál. Persze más is van, majd néhány érdekeset mindjárt megmutatok, itt a kosárkába hoztam néhány hagymást, hogy majd megmutogassam. De arra gondoltam, hogy beszéljünk inkább a tulipánokról. Először is tulipánból rengetegféle fajta létezik. Most már főleg a hollandok tényleg kismillió félét nemesítettek már belőlük. De a helyzet az velük, hogy valamiért számomra, és ez abszolút egy személyes dolog, az a klasszikus, hogy is mondjam, csak régi módi, hát talán mondhatnám úgy is, hogy csúnyán mondva nagymama tulipán, az maradt valahogy a kedvenc. És elmondom, hogy miért. Ezek a klasszikus régi módi tulipánok, ezek valahogy erősebbek, életerősebbek. Itt nagyon sok minden közrejátszik, ugye tavasszal gyakran vannak viharok, szél, nagy eső, és nincs is kellemetlenebb érzés, amikor van egy gyönyörű szép tulipán kertje valakinek, és jön egy ilyen óriási vihar vagy eső, és gyakorlatilag pozdorjára veri az egészet. Nagyon fontos egyrészt, hogy egy életerős, erős tulipán legyen, másrészt az alak, ami a népművészetben is minden csészén, tányéron, kerítésen, motívumként ott szerepel, ruhán,
valahogy az az igazi tulipán szerintem. Ez nem azt jelenti, hogy ezek a új, különböző, nagyon érdekes formájú és divatos tulipánok nem szépek, hanem azt, hogy én úgy gondolom, hogy bizonyos fajták inkább cserépbe valók, egy balkon díszíteni, vagy egy virágládát díszíteni, és bizonyos fajták inkább a kertbe valók. Én nem ismerem az összes tulipán féle fajtát természetesen, de a fő csoportokat igen. És azt mondhatom, hogy, és ezt láttam én is így a rendelési lapokon is, amiket ugye a Kislakon webshop részére leadtunk, hogy körülbelül 8 olyan nagy csoport van, amit azért érdemes tudni, vagy legalábbis tudni a létezésükről, és akkor talán megértjük, hogy mi a különbség ezek között a tulipánok között. Én most mindegyikből ide hoztam egyet-kettőt mintának, és akkor gyorsan szaladjunk át ezeken a csoportokon, de mielőtt ezt megtesszük, még valamit. Sokan vitatják azt, hogy fel kell szedni a tulipánt, vagy nem kell felszedni a tulipánt. Nos, a helyzet a következő, szerintem. A klasszikus tulipánokat, a régi fajtákat, vagy a új fajta, de régi alakú tulipánokat, ezeket szerintem mindenképpen érdemes felszedni. Ugyanis az történik, hogy idővel a tulipán mozgása gyökerei révén, ugye a tulipán oldalán megjelenik az új tulipán hagyma, de az mindig alulról jelenik meg, aztán az alatt fog megjelenni az új, és az alatt fog megjelenni az új, tehát hogyha nem szedjük fel a tulipánt, akkor idővel, ugye a régi hagymák elhalnak, az új hagymák kifejlődnek, de mindig egy picit lenne. És ez azt fogja okozni, hogy 3-4-5 év után gyakorlatilag sokkal mélyebbre kerül a tulipán, mint eredetileg volt, és ez azt fogja okozni, hogy ha nagyon mélyre ültetünk egy hagymát, hogy inkább csak, hogy is mondjam, vegetatív zöld részeket fejleszt, de a virágzása az nem lesz annyira pompázatos, tehát igazából csökötté válik a növény, hogyha túl mélyre kerül, és idővel ez a folyamat ez magától megtörténik, hogy egyre mélyebbre és mélyebbre és mélyebbre kerül. Tehát azt mondom, hogy gyakorlatilag szerintem mindenféle tulipánra igaz az, hogy amennyiben felszedjük, és utána visszaültetjük, akkor az esetek legnagyobb részében sokkal pompázatosabb, szebb, erősebb tulipánokat fogunk kapni a következő év tavaszán, de ez nem törvény, abszolút benne lehet hagyni a földbe, úgyis tökéletes, de úgy azért arra számítsunk, és főleg bizonyos fajták esetében, az újabb fajták esetében talán kevésbé, mert azok amúgy is betegesek, és 2-3 év után általában felszívódnak, hiszen valamilyen, vagy elrohad a hagyma, vagy valamilyen gombabetegség elintézi őket, vagy a rohadás, ugye? De az a helyzet, hogy a régi hagymák esetében is, ha felszedjük, ha nem is minden évben, de ha néha felszedjük és újraültetjük, az segíteni fog neki. Ugye, ez legyen szerintem az alap, és akkor a felszedés az hogy működik? Gyakorlatilag nagyon fontos, hogy amikor a tulipán ugye kifejlődik, megjelenik a virágja, és aztán elvirágzik és lehullanak a szirmai, akkor nagyon sokan nem tudják, de például nagyon sokat segít annak a növénynek, ha letörjük a magházat gyakorlatilag. Tehát a szár végéről, ugye ott marad az a magház, ahol majd a tulipánnak a magjai fejlődnek, azt törjük ki, és hagyjuk meg csak a szárat és a leveleket. Ez azt fogja okozni gyakorlatilag, hogy nem öl energiát a növény ebbe a letört részbe, és a hagyma az sokkal jobban fog fejlődni, és emiatt a következő évben sokkal szebbek lesznek a tulipánok. Ez egyik nagyon fontos dolog, hogy amikor a szirom lehullott, akkor törjük le a végén. A második nagyon fontos dolog pedig az, hogy amikor felszedjük, mikor szedjük fel? Amikor úgy elkezd rendesen sárgulni a levele. Tehát ez már úgy nyáron van, amikor besárgulnak a levelek, nem kell megvárni, amíg teljesen elszárad. Hanem amikor már sárgul a levele, az azt jelenti, hogy ott már oké, annak vége, akkor szedjük ki úgy, hogy hagymát, és hagyjuk rajta még a szárat. Tehát semmiképp se törjük ott le a szárat, hanem így egybe szedjük ki. És én el szoktam menni a sarki boltba, és ott ilyen műanyag ládákat ingyenért adnak bárkinek, hiszen abban a különböző árukat kapnak, és azokat eldobálják, ezeket el szoktam kérni, és ilyen műanyag ládákba szoktam gyakorlatilag belepakolni. Lehet egymásra is tenni, de ne túl vastagon, mondjuk maximum 2 sort egymás fölé, és akkor azt az elején valami olyan helyre teszem, ahol közvetlenül nem süt rá a nap, de jár a levegő, általában teraszra. Ugye itt nem ver rá a nap, de jár a levegő, és nagyon szépen visszaszárad. És amikor azt látjuk, hogy már a szár teljesen elszárad, visszaszárad, hogyha hagynánk a földbe, akkor idővel el is válna a hagymától, de ugye így nem, akkor szépen letörjük ezt a szárrészt, és magukat a hagymákat
Hát ez például legegyszerűbb, hogyha belecsomagoljuk vagy egy újságpapírba, tehát ugye láda, kibéleljük újságpapírra, beletesszük a hagymákat és bevonjuk egy újságpapírról felülről is, vagy akár egy papírzacskóval bele lehet pakolni. Ez nagyon fontos, hogy olyan helyre tegyük, ahol nincs túlságosan meleg. Például egyik évben nem tudom, hogy jött össze, de sikerült a fészerbe, egy ilyen fás fészerbe hagyni őket, és szétszáradtak teljesen. Tehát olyan helyre kell tenni, ahol nincs túlságosan kánikula, tehát lehetőleg mondjuk nem egy bádog vagy ilyen fa épület, vagy melléképület, mert ott általában túl meleg van, hanem például egy garázsba, egy árnyékosabb garázsba, akár, mit tudom én, egy pincébe is lehet vinni. Néha rá kell nézni, hogy nehogy betenészedjen. Nagyon sokan azt is megcsinálják, hogy amikor így letisztítják a hagymát, eltevés előtt például egy gombaölő szerrel megpermetezik, hagyják megszáradni, és utána teszik el, vagy olyan is van, aki bele meríti gombaölő szerbe, hagyja megszáradni és úgy rakja el. Hát persze az segít valamennyit, de ez mondjuk nem kötelező, enélkül is jól működik. Na akkor nézzük meg a tulipán csoportokat egy kicsit közelebbről, és akkor mindegyikről mondanék egy pár szót. Akkor kezdjük a csoportokkal. Amit én a legjobban szeretek, az ez. Ezeknek az a neve, hogy Triumph típusú tulipánok, azaz Triumph csoport. Ha megnézzük, nagyon hasonló a külalakjuk, és ugyanaz a színezetük is, tehát annyi, hogy más-más persze a belső szín, van lila, vörös, sárga-vörös, stb. Ezt most csak tényleg néhányat hoztam ide mintának, a webshopban azért jóval többet meg lehet találni. A helyzet az, hogy én a Triumph típusokat szeretem a legjobban. Ez hát lényegében az a klasszikus, nagymamán kertjében látott tulipánnak az újabbik verziója. Tehát gyakorlatilag ugyanaz a nagy, teljesen sima szirmú, tulipán alakú tulipán, amiben azért van egy kis modern szín, én ezeket nagyon szeretem. Na hát a Triumph tulipánok után most ide hoztam egy másik csoportba tartozó tulipánokat. Ezeket a tulipánokat a Darwin csoportba sorolják. Ugye annyi a különbség a Darwin és a Triumph között, ugye ez a Darwin, amit most látnak, hogy ezek nem nőnek annyira magasra. Tehát ez a Darwin tulipán, ez egy ilyen 30-35 cm magasra nő csak, viszont nagyon-nagyon nagy a virágzata. Tehát nagyon-nagyon szép szirmai vannak, és ez is az a klasszikus, igazi tulipán forma. Nézzük meg, hát pont ilyet festettek régen a kapukra. Mai napig a Székelyföldre megyünk, ilyen van belefaragva a kapubejáróba. Tehát gyakorlatilag ez a másik nagy kedvenc csoportom, és azt kell mondanom, hogy a webshopba én túlnyomó részt ebből a két csoportból hoztam fajtákat, azért, mert úgy gondolom, hogy ezek a klasszikus tulipán formák és fajták szerintem talán a legmegbízhatóbbak hosszú távon, és a legszebbek. Egy harmadik csoport, ez az úgynevezett telt virágú tulipán csoport. Ez, hát akinek van otthon, vagy volt a nagyszüleinek bazsarózsája, nagyon sok szirom, és így nagyra nyitva, tehát ilyen gyakorlatilag ilyen nagyon gazdag virágzattal rendelkező tulipánok, ugye ez a telt virágú fajta. Ezt is nagyon szeretem, de erről már tudni kell, hogy hát kevésbé életerős, hogy mondjam, növény, és egy komolyabb vihar, vagy a szára se éppen talán ugyanolyan vastagságú, mint a többinek, tehát nagyon könnyen sérül. Ezt olyan helyre ajánlom ültetni, ahol kicsit szélvédett. Na, néhány minta a következő nagy tulipán csoportból. Ezek az úgynevezett papagáj tulipánok, nagyon gyakran a parrot, angol kifejezést is látjuk a tasakjaikon. A papagáj tulipánokról azt kell tudni, hogy általában ők a leghatalmasabb tulipánok a kertben, tehát tényleg hatalmas. Amikor azt mondom, hogy hatalmas, akkor úgy a zöld része, mint maga a virágfej, hát valószínűleg ezeknek a legnagyobb. Konkrétan a jobb kezemben tartottnak a neve is az, hogy Giant Parrot, azaz óriás papagáj tulipán. Ezek hatalmasak. Na most általában, hogyha azt szeretnénk, hogy igazán jól mutasson egy tulipán, akkor hátteret is kell neki biztosítani. És eddigi minden tulipán, amit mutogattam, igazából akkor lesz a legszebb, hogyha a háta mögött valamiféle zöld felület van. Legyen az gyep, de még inkább talán valamiféle zöld növény.
Úgyhogy én igazából ehhez szoktam tartani magam, illetve még valami, ezeket az óriás tulipánokat például nagyon érdekes beleültetni egy olyan tulipán csoport mondjuk közepébe, amik kisebb növésűek vagy klasszikus megjelenésűek. Egy másik tulipán csoport az úgynevezett rojtos szirmú vagy rojtos szélű tulipánok. Ezek azok a tulipánok, amik már szerintem virágos kert helyett inkább cserébe, balkonládákba valók, ugyanis ezek kisebb méretűre nőnek, vékonyabb a száruk is, gyengébb, kisebb méretű maga a virágzata is, ugyanakkor nagyon különleges. Tehát én azt javasolnám, hogy aki balkonládába gondolkozik, vagy cserepekbe, az például ezek közül válogathat igazán különlegeset. Következő csoport a Fosteriana csoport. Ezeknek is van különlegessége, mégpedig az, hogy nagyon-nagyon korán nyitnak. Tehát ezek azok a tulipánok, amik nem fáznak, nagyon-nagyon korán nekiállnak a virágzásnak, tehát hogyha azt szeretnénk, hogy nagyon-nagyon korán nyisson valami, mindegy, hogy cserébe vagy kertbe, akkor például érdemes a Fosteriana családból válogatni, és általában ilyen nagyon különleges, hát csíkos mintázatok is van. És itt még egyet visszaveszek, ugye az előbb mutatott papagáj tulipán, ez nem csak hogy papagáj tulipán, de egyben egy másik csoportnak is tagja, tehát van olyan tulipán, amely gyakorlatilag két csoportba is beleilleszthető. Ez egy viridiflora tulipán is, mindamellett, hogy papagáj tulipán. Ez azt jelenti gyakorlatilag, hogy nagyon későn virágzanak, viszont hosszan virágzanak. Tehát, hogyha nem lesz túl hirtelen, túl nagy meleg, tehát nagyon nem köszönt be hirtelen az igazi nyár, akkor ezek nagyon sokáig virágoznak, és van még egy érdekesség a viridiflora típusú tulipánoknak, hogy vágott virágként valószínűleg ők azok, akik a legjobban bírják vázában, anélkül, hogy elvirágul, tehát lehullana a szirmuk. És ha már sikerült kiválasztani, hogy milyen fajtákkal szeretnénk menni, hiszen mindegyik csoport való valamire, én azt mondom, hogy talán a Triumph és a Darwin való igazán a kertbe, és az összes többi, az vagy ezeket díszíteni, ezeket a virágcsoportokat díszíteni, vagy pedig cserébe talán jobban szerepel. Talán még a papagáj, igen, az mindenképp a kertbe való, hiszen nagyon nagy. A helyzet az, hogy ha már ezeket tudjuk, akkor hogyan ültessük? Hát én azt a szabályt, ami elterjedt, hogy a hagyma kétszeresére mélységébe ültessük, stb. Én ezzel nem értek egyet. Gondoljunk bele, ahol valahol feltúrjuk a földet, ott fellazul a föld. Gyakorlatilag, amikor befejezzük az ültetést, akkor nem fogunk egy halmot hagyni, hanem el fogjuk simítani a talaj tetejét, és bizony ott, ahol a talaj mozgatva volt, ott be fog süppedni. Hát ezt mindenki tudja a gyakorlatból is, amikor egy utcát ugye felvágnak valahol, és ásnak egy gödröt, hogy a vízcsöveket kicseréljék, amikor visszatemetik, az a föld mindig megsüllyed. Tehát ez így van ültetéskor is, úgyhogy én ezt a szabályt, én azt mondom, hogy ezt hanyagoljuk, nem biztos, hogy jó ötlet. Én azt mondom, hogy általános szabály, hogy a kisebb méretű tulipánhagymákat minimum 10 cm-re, a nagyobb méretű tulipánhagymákat meg inkább 15 cm mélyre ültessük. Szerintem ez sokkal jobb szabály, mint ez a hagymának az akárhányszorosa. Egyébként a hagyma méretre visszatérve nagyon csalóka tud lenni, elmegyünk vásárolni hagymát, és akkor mindig keresünk az ilyen minél nagyobb hagymát. Igen, persze nagy hagyma, sok tápanyag, ez igaz, de fajta függő. Tehát nem minden fajta tulipánnak van ilyen bazinagy hagymája, tehát az egy abszolút rossz politika, hogyha a hagyma méret alapján próbáljuk meg kiválasztani a megfelelő hagymát. Sokkal fontosabb szerintem az, hogy a hagyma egészséges legyen. Ez a legfontosabb. Ha egészséges a hagyma, akkor általában jövő tavaszig abból biztos, hogy valami szép tulipán lesz. Tehát én azt mondom, azt mindenképpen kell figyelni, hogy a hagyma legyen mindig egészséges. Semmiféle betegségi nyoma ne legyen rajta, és legyen kemény, és akkor hiba nem lesz. És ne méret alapján válasszunk, mert az úgy nem fog működni. Na és ha már ide az ültetésre és a 10-15 cm mélységre jutottunk,
Akkor térjünk vissza erre az aprócska kísérletre, mielőtt a többi virágfajtára rátérnénk, és nézzük meg, hogy mi a helyzet ezekben a poharakban. Nos, aki szokott kertészetekbe vásárolni bármilyen növényt, az gyakran találkozott azzal, hogy ezt az anyagot, amit még mindig nem mindenki ismer, amit úgy hívnak, hogy perlit, ez mondjuk egy elég apró őrlésű fajta. Tehát ezt a perlit nevű anyagot nagyon gyakran látjuk hozzákeverve palánta vagy virágföldhöz, és ugye a megvásárolt növénynek a cserepébe ilyen kis fehér bogyókat látunk, ez a perlit. Ez egy plusz pénzbe kerül a kertésznek is, és a kertésznek tényleg minden fillért meg kell nézni, hogy mire költ, és mégis beleteszik a földbe, azért ez sokat elmond, nem? De azért teszik bele, mert egyrészt lazítja a talajt, ami nagyon-nagyon-nagyon fontos, a gyökér képződés serkenti, és minden termesztőnek ez az első, hogy a gyökér legyen a lehető legjobb. És a hagymásoknál is ez az első, és a másik nagyon fontos dolog, hogy a pangóvizet gyorsan elvezeti, nagyon-nagyon gyorsan, de ugyanakkor ugye kertészetekben nagyon fontos az is, hogy hát általában fóliákban, melegházakban termesztenek, és nem tudnak fél percenként öntözni, és a perlitnek van egy érdekes tulajdonsága, ez egy puffasztott vulkanikus kőzet lényegében, teljesen natur dolog. Arra azért nagyon kell ügyelni, hogy perlitet használnak az építkezésben is, és az egy másfajta perlit. Ugye az agri szektorban, tehát a kertészeteknél használt perlit, az egy másfajta perlit, az ugye egy tiszta perlit, az építkezésben, amit használunk, abban lehetnek toxikus anyagok. Ugye a perlitnek az az érdekessége még, hogy mivel porózus, önmagába szedi a vizet, a nagyját a víznek ugye elengedi, hogy hadd folyjon el, viszont ő egy nedvesség megőrző képessége van, és aki például kis poharakba palántákat nevel, az azért jó, mert nem lesz tocsogós a föld soha, viszont mindig picit nedves marad, mert a perlit az valamilyen szinten meg is köti a vizet. És ugye a kísérletnél ugye 2 pohárba tettem virágföldet, ugyanaz a mennyiség volt mind a kettőbe, de ebbe ugye került egy kis perlit is, és szeretném megmutatni, hogy miért nagyon sokan ajánlják azt, hogy például a hagymásokat, ha kiültetjük a földbe, és a talajunk vagy agyagos, vagy homokos, akkor az ültető gödörbe tegyünk perlitet. Hát ha agyagos azért, mert az agyagos talajban megáll a pangóvíz, és berohad a hagyma. A homokos talajban meg azért, mert azon meg átrohan a víz, és utána nagyon hamar kiszárad, és akkor nagyon jól lenne egy olyan anyag, ami egy picit megtartja a nedvességet. Tehát agyagos és homokos talaj, ami sajnos nagyon sok embernek van esetén, az ültető gödörbe, ha egy fél marék perlitet beleszórunk, mielőtt rátesszük a tulipánhagymát, vagy az akármilyen hagymát, akkor az neki nagyon sokat fog segíteni. És akkor ugye a kis kísérletünkkel meg is tudom mutatni, hogy egy ilyen kupica vizet öntöttem mind a 2 virágföldbe, és ez a virágföld ez gyakorlatilag tocsogósra ázott, és láthatjuk, hogy áll benne a víz. Ha belenyúlok, akkor gyakorlatilag ebbe kellene üljön a hagyma egy ilyen tavaszi özönvízszerű, áradásszerű eső esetén. Nagyon sok évben volt, hogy még júniusig is nem tudtunk kimenni, mert állandóan szakadt az eső, és berohadnak a hagymások. De hogy a hagymás alatt van egy kis perlit, akkor a perliten nagyon hamar átfut a víz, a talajon már lehet, hogy megakad, viszont a hagymás nem azon a talajon fekszik, hanem a perliten, ami átfutott. Tehát amin átfutott a víz, és ennek a felülete, ahogy látjuk, nedves, de nem tocsog. Tehát soha nem tocsog, hanem mindig csak nedves. Tehát lényegében nem áll a növényünk vízbe, mint ha csak sima talaj van. És az agyagos talajnál ez nagyon fontos, nagyon sok embernek a tulipánja azért nem hajt ki, mert egész egyszerűen tavaszig elrohad. Ha picike a kertünk, perlitből nem érdemes sokat venni, néhány litert, 3-5 liter tökéletesen elég egy átlagos háztartásba ahhoz, hogy például a hagymásokat biztonságba kirakja egy agyagos talajon vagy egy homoktalajon. Ha többet veszünk, akkor egyrészt csak raktározni, pakolgatni kell ide-oda, másrészt pedig, ha nedvesség vízéri, akkor idővel összeáll, és gyakorlatilag utána már nagyon nehéz kijuttatni vagy felhasználni megfelelően. Úgyhogy még valami, perlit helyett lehetne használni apró zúzott kavicsot is, vagy valami ilyesmit, tehát a zúzott követ, azon is ugyanígy átszalad a víz, de az nem tartja meg a nedvességet hosszú távon. 2, idővel, hogyha minden évben kavicsot hordunk ki, akkor a kertünk csupa kavics lesz, míg a perlit az gyakorlatilag idővel szépen el fog tűnni, nem is fogjuk látni. Akkor ötletként néhány más dolog is. Ugye itt van például a lilium, ami nagyon szép tavaszi virág. Ennek a neve itt a kezemben asszír lilium. Én ezt nagyon ajánlom, nagyon szép díszítőértékkel rendelkező virág.
Hogy itt van például az úgynevezett, és ezt kevesebben ismerik, pedig gyakran belebotlani, ez a kockás lilium, és hát szerintem aki látja a szirmát, az ki is találja, hogy miért hívják így. Én mikor nagyon kicsi gyerek voltam, akkor ugye a mezőn játszottunk a barátaimmal, és ott voltak ilyen vízgyűjtő csatornák. Hát mi csak úgy, itt helyi tájszólásban úgy mondtuk, hogy játszottunk a Balkánon, itt meg Balkán volt a neve ezeknek a vízelvezető vagy öntöző csatornáknak, és ott annak a partján kérem szépen ilyen kis liliomok nőttek. Annak idején, hát most már valószínűleg nem, mert már azok is kiszáradtak egyébként, de a helyzet az, hogy ez egy mocsaras részeken nagyon jól érzi magát, tehát akinek például kerti tava van, vagy ehhez hasonlóak vannak a partján, ilyen csodaszép liliomokat lehet ültetni. De ide sorolnám például az ixiát, ami nagyon szép mutatós tavaszi növényünk, vagy különböző díszhagymákat, ez például egy bolgár díszhagyma, nagyon szép, vagy ilyen például a tőzike, ami ugye a hóvirág után bontogatja szirmait, ugye a hóvirágot is nagyon ajánlom mindenkinek, nagyon szépen díszít. Hát ezt sokan nevezik nyári hóvirágnak is, ugye. Hát kismillióféle fajta virággal dolgozhatunk. És akkor már csak egyetlen dologról kell beszélnem, hogy hova ültessünk hagymásokat. Hát általában a legtöbb hagymásunk teljes napon és félárnyékban is jól érzi magát, de igazából hagymásokat ültethetünk árnyékos helyekre is, amennyiben az árnyék, nem minden hagymás, de a legtöbb hagymás, például gondoljunk bele, hogy sokan nem ültetnek hagymást ide vagy oda, mert ott van egy hatalmas fa, aminek árnyéke van, és beleépült a tudatába, hogy az egy árnyékos rész. De gondoljunk bele, hogy amikor ezek a hagymások nyílni fognak, még nem lesz árnyék, még leginkább levelek se lesznek, tehát igazából ebben az időszakában az évnek még az árnyékos részek a kertben igencsak ritkák. És még valami nagyon fontos, hogyha azt akarjuk, hogy tavasszal ilyen szép hagymásokkal legyen tele a kertünk, az ágyásunk, az akármi, akkor nagyon-nagyon fontos, hogy ezt most kell megtenni. Tavasszal is fogunk találni virághagymákat, webshopokban, üzletekben, de ezekkel van egy probléma. A legtöbb hagymásunknak szüksége van egy hideg hatásra. Ez körülbelül egy ilyen 6 hetes ciklus, és ez a 6-7 hideg hatás kell ahhoz, hogy ő tudja, hogy na most van tél, és utána aztán, hogyha hirtelen egy felmelegedés, egy meleg időszak következik, akkor ő elindul, és akkor ugye szép virágot nevel. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy igazából a sikeres tavaszi virághoz, ahhoz most kell kertészkedni, és nem tavasszal. Hát több mondatokban igazából ennyit szerettem volna elmondani. Én nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, remélem tudtam néhány újdonságot is mondani, és hát szeretettel várom mindenkit a kisvakon webshop.hu oldalán is a legközelebbi viszontlátásra. Zöldüljön a kert!